Több cég nehezen, de átvészelte a járvány miatti korlátozásokat és új úterővel vág bele tevékenységébe. Számukra is adott a lehetőség, hogy igénybe vegyék a különféle álláskeresők után járó támogatásokat. Ha álláskeresőt vesznek fel, akkor 6 hónapon keresztül fixen fizetjük a munkabér 50%-át, maximum 100 ezer forintot minden regisztrált álláskereső után. Június 1-től a 25 év alattiakat rögtön tudjuk támogatni, 25 év felettieknél viszont egy hónapos regisztráció szükséges ahhoz, hogy ebben a támogatásban részesülhessenek. Egy másik támogatás révén mind a munkáltató, mind a súlyosan hátrányos helyzetű munkavállaló kaphat támogatást. A cég a bér felét, de legfeljebb a minimálbér 150%-át, vagyis 166.500 forintot kaphatja így meg 4 hónapon keresztül, és további 2 hónapig kötelező foglalkoztatnia a dolgozót. Míg a munkavállalónak ezzel párhuzamosan a minimálbér 30%-át, vagyis 33.300 forintot utalnak a fizetésén felül minden hónapban fél évig. Továbbá a munkába járás költségeire is lehet igényelni 3 hónapig egy támogatást. Július 30-ától ráadásul az álláskeresőket alkalmazó szekszárdi munkáltatók is kaphatnak egy igen nagy összeget. Ha a top 6-8-2-es projekt 10 célcsoportjából bármelyikben regisztrált álláskeresőt alkalmaznak, ők ebben az esetben 4 hónapra megkapják a teljes bért, plusz a járulékokat, tehát a szociális hozzájárulási adót is megfizetjük. Ennek az összege 300 ezer forint fölött is van. A programban résztvevő cégek így havonta 328.500 forintot kaphatnak egy álláskereső után. Júliusban országosan 5,6%-os, Tolna megyében 6,6%-os volt a munkanélküliségi ráta. A legalacsonyabb értéket Bonyhád és Paks mutatta. Az álláskeresők közel fele alapfokú végzettségű volt.